Egészségtekre! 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 Sziasztok! Hello, srácok! Sziasztok! Sziasztok! Szia, Pisti! Gyertek! Sikerült felapplikálnunk az összes függőágyunkat ideföl. Sok szép fényeinkkel együtt itt Bekkának meg Robinak láthatjátok a utcait. Legbelül Tomi van, ő sok sötétségbe burkolózva. És így leszünk itt fönt, mi négyen. Nagyon frankó. A többiek meg lent a tábor tűzni, megyünk mi is le, ugye Robi, megyünk? Persze, persze, már éhesek vagyunk. Szét is nézünk közben. Hol is vagyunk, a Raxon? Ott. És akkor remélhetőleg jó nagy köd lesz reggelre. De csak alattunk. Na, kajakészítés. Indul. Akárhogy nézem, az a két tojás nem raksz be. De négy is belefér. Mi? Fűrt tojásból? Pont négy nem, tyúk tojásból. Attila féle velőspirítós, Zoltán kezében. Ott még a másik fele neki, lila hagymával. Nagy hamot Attila, a kedvemér. Ham? De jó néz ki ez a tűz, hogy a szikrák repekednek. Na jövünk vissza. Jaj, de jó voltál, Zolikám! Tomi is elkészült a rántott tájával, amiből megkínál, de csak keveset Tomi, nekem nagyon finom kajám lesz mindjárt. Köszönöm, bőven elég. Valaki ott tábort vert. Ja, tűzöt is rakott annyira fel? Tűzöt, azt nem gondoltam. Én feladottam vele, amit ott tábort, mert itt kicsoltam pont. Az a srác volt, aki... Na, és neki az a tűzbú, jelen is nem rendben. Nem aztán feladott rá. A végül is a tűz egy államkodat kívánja. Tényleg, kicsit élek. Nagyon sok már.
Szereti a 15 fokos tizet. Na hát ott hagytam a többieket a tűzni, még egy kis lefekvés előtti bejelentkezésre. Ismét jó társaság gyűlt össze, voltunk vagy 17-en körülbelül, nem számoltam pontosan össze. Megyek fel lassan a kilátóba, helytök megmutatom azt is. Ez a prédi. Csak bekáig már felmentek aludni, nem nagyon akarok majd őket zavarni már dumálással. Úgyhogy innen köszönök el. Reggel remélem lesz lehetőség szép felvételekre. A köd a nagy vágyam, hogy ott a Duna vonalába ússzon a köd alattunk, de a kilátót ne takarja el. Kíváncsi leszek, mi lesz belőle. Jó hét, holnap találkozunk. Bekka, egy 10-es skálán mennyire gyűjtő az, hogy kikeljek az ágyból? De Bekka főkukorékolt itt már minket, jó reggel. Megnyitom a Bekka-merát? Olyan gyönyörű a köd a Duna felett állítólag, hogy ezek ki kell kelni a jó meleg függő ágyból. Pedig végre volt egy jó prédi éjszakám. Legalábbis tavalyihoz képest jó volt. Mondjuk akkor nem fájt annyira a fejem. Most viszont nem fújt a szél, és nem fáztam. Jaj, nagyon, nagyon jó éjszaka volt. Tomi, ki keltél végül? Úristen, ki kell kelnem nekem is, úgy látom. Ezt állj már meg, le fogok szakadni. Az a fasz, csak a gimbal tesztelem. Nem volna ki kéne találni. Akkor nem tudod, de... Ja, most így jobban nézni, igen, ilyen kegyben.
beszélteni piros. Tudom, hogy sem nem lenni a piros. Ja. Viszont a külső viszont ugráló volt. Ugráló volt, aha. Úgyhogy minden tudott igazából, csak az ember cipelni. Na nézzük a ködöt. Ó, de szép lett tényleg. Hát lejöttünk a kilátóból, és most már készülnek itt a reggelik serényen, ami maradt. Tomi jól beavatott vasserpenyőjébe a békönös lilahagymás virsli. Itt mik készülnek, uraim? A kávéd. Szia Zoli, jó reggelt! Békön, lilahagyma és virsli parmezán szórással és két előre főtt, tegnap reggel főtt hideg tojással. Hogyan alázzuk meg a parmezán című műsorunkat látták? Nagyon szeretem. Banán, nem tudom, de alma, alma. Azt mondjam, meg akkor még is érzem, most kifelejtettem vörös átfogát látni. Elmegyünk még megnézni Honi útinapló Alexnek a... Bocs. A ponyva menedékét. Melyik lesz az? Ez gyakorlatilag egy ponyvából kialakított ponyva menedék. Zárt, teljesen zárt. Hogy mész be? Ki kell hozzáakasztani valamit? Igen. Ja, mert nem, annyit nem szeretsz kúszni. Így, és akkor így már beférsz rajta. Így már be lehet hason kúszni. Igen. Költözéskor pedig tulajdonképpen. Aha, aha. És ennek az ugye a nagy előnye, hogy ja, túrabottal van ez megoldva, igen. És kettővel, aha. Meg egy, még egy bot. De ezt megcsináltad úgy is, hogy egy darab botot eltesz középre, nem? Úgy is van egy olyan verziója is neki. Azt más, kicsit másképp, aha, igen, és ez viszont nagyon jó a szélállósága neki. Igen. És alá van hajtva, a sarkai azok beérnek alá, ugye? Így legalább egy ilyen fél méterre bent van a alul. Nagyon korrekt, igen. Aha, és levegőzik, mert azért hátul van egy kicsi nyílás, meg elől is egy pici marad. Nagyon frankó. És Pisti meg itt aludt? Igen. Ő csak így bivakzsákba. Ez egy profi bivakzsák? Ilyen Gore-Tex-es katonai? Aha. Nagyon jó. Amerikai. Sőt, a hálózsák is, tehát ez egy hálózsák rendszer. Van egy vékony zöld hálózsák, ilyen nyári, van egy fekete vastag téli, és van ugye a Gore-Tex húzat, és ez egy komplett rendszer, tehát egybe lehet őket patentolni. Egybe is patentolt egy Pisti. A zöldet most nem hoztam, mert igazából a téli az is elég jó komfort hőmérséklettel rendelkezik.
Úgyhogy... Aha, látom, ez ilyen külön lehet itt szedegetni. Igen. Sok cipzár. Sokkal könnyebb a málházás. Nagyon masszív, vastag anyaga van, viszont nem könnyű cserébe. Nagyon jó. Köszönöm, hogy megnézhettem. Vagyunk az összepakolással is. A társaság egy része már elhúzott. Azt hiszem, hogy a vadállókövek felé fogunk elindulni a többiekkel, és úgy megyünk majd vissza autóval Pilisszent Lászlóra, mert ők is ott hagyták az egyik autójukat. Még itt megmutatunk utoljára a kilátást a kilátó elől. Van, amikor a legfiatalabbat küldik a sörér a boltba. Most kivételesen nem az öreg mászott vissza a kamerákért, hanem én. Aztán majd meglátjuk, hogy ezt képes lesz-e beletenni, vagy nem. Most húzd be a hasad. Ja, én is behúztam, meg húztam magam. Jó, most csend. Nem lököd fel? Ilyen hülye kutya vagy te, hallod? Hitvány fekete Johnny Walker, de most olyan, mintha mennyei mannát innék. Na hát, akkor ennyi volt mára. Ez a jó kis két ünnep közti barátokkal való prédikálószéken kinnalvás. Sziasztok, köszönjetek mindenki, már aki akar, ilyenkor direkt trollkodnak. Köszönöm a megnézést, tudjátok, a szokásos like, meg feliratkozás. Fehérvár Zoli kedvence. Jövőre veletek újra ugyanígy. Sziasztok!